Sziasztok, Mió vagyok, és valami egészen új dolog fog következni, ugyanis egy kis csomagbontogatással egybekötött termékbemutatót tartok nektek, mégpedig egy olyan márkáról, amit szerintem nagyon kevesen ismertek, és ez hiba. Ez a márka nem más, mint a Solon. Csak nem régóta kapható Magyarországon, és egy tajvani márkáról van szó, ami többek közt arról híres, hogy nagyon-nagyon tartós termékei vannak, és ehhez képest baromi jó áron, arról nem beszélve, hogy iszonyatosan cuki a csomagolása, de nem is szaporítanám tovább a szót, hanem itt van a kis csomagom, és megmutatom, hogy mi van benne. Az első termék az egy vízálló szupertartós szemceruza, ami azt ígéri neked, hogy 30 másodperc alatt megszárad, és utána már le sem lehet robbantani a szemedről. Vízálló, olajálló, dörzsálló, mindenálló, úgyhogy csak kifejezetten szemsminklemosóval lehet majd leszedni, és cuki kis faragót is adnak hozzá ajándékba. Megpróbálom kibontani. De a csomagolásában is úgy bele van betonozva, mint hogy a szemedre fog rákötni. Nem tudom, azt sem tudom, hogy elvágni, hogy kéne egyáltalán. Remélem. Aha, valami történik. Talán, ha az embernek nincsen körme, mint most nekem. Szóval róla van szó, és elég masszív fekete színe van. Elég letelt a 30 másodperc, úgyhogy és működik. És tényleg működik. A következő egy krémes és tartós szemceruza. Ő már nincsen dobozban, mert rossz lány vagyok. De egyébként ugyanaz vonatkozik rá, mint az előzőre, 30 másodperc a kulcs, és aztán oda betonozódik a bőrödre. Ő egy gyönyörű, szép Stardust névre hallgat, és egy ilyen ezüstös, világos szín. És ami a legjobb, hogy van a végén nagyon cuki kis dörzsis applikátor. Itt a fekete tesója, ami örökre itt marad a kezemen. És rajzolj Hennifert. Ismét letelt a 30 másodperc, úgyhogy és ő is állja a próbát, úgyhogy átmentek. A Solonnak vannak különböző szériái, ebből az egyik a Princess Rose Garden, ami kifejezetten nagyon elegáns, igazi kis hercegnős termékeket tartalmaz. Ebből az egyik darab, ez a Princess Rose Garden CC krém, ami mindenféle ápoló összetevőket tartalmaz, érzékeny bőrűek is használhatják, és 25-ös napvédőfaktora van. És ami igazán izgalmas benne az az, hogy borzasztóan világos a színe. Nálunk az a divat, hogy mindenkinek szép napbarnított bőre legyen, még Ázsiában inkább a fehér bőr az, amit szeretnének elérni, és éppen ezért az ilyen mindenféle BB-krém, CC-krém és alapozók, ezek nagyon világos színűek, és ő is az. Úgyhogy én nagyon kíváncsi vagyok rá, mert nekem is borzasztó világos a bőröm. Így néz ki, és lássuk a színét, illetve a fedését. Na, nekem most iszonyatosan vörös a bőröm, köszönjük szeles időjárás. Így néz ő ki. Ennyire világos, tehát hogy még az én borzasztó fehér bőrömhöz képest is nagyon világos. És nagyon-nagyon jól is fed. Nagyon szép. És még a sötétebbik árnyalat. A következő még mindig a Princess Rose Garden szériából egy rúzs, egy 3-1-ben rúzs. Ilyen kis ceruza jellegű, mindjárt megmutatom. Köröm nélkül nagyon nehéz bontani bármit is. Szóval róla lenne szó, ez egy egészen világos rózsaszín árnyalat.
és ilyen éli kis kitekerős kivitelben működik. A színe az egy ilyen nagyon-nagyon cuki, világos rózsaszín, és már-már ilyen szájfényes jellege van. Azt nem tudom, hogy ő megszárad, de majd kiderül. De minden esetre nagyon cuki, és nagyon jó illata van. Ilyen édeskés, gyümis. Ja. Még mindig az ajkaknál maradva, ő egy ajakkorrektor, kifejezetten ajakkorrektor, mindenféle ápoló, hidratáló összetevőkkel, úgyhogy nagyon jót tesz az ajkaknak. Hányszor mondom még, hogy ajkak? Mindegy, és nagyon nagy reményeim vannak vele kapcsolatban, mert hogyha úgy működik, ahogy gondolom, akkor szuper lesz mindenféle ajakformázáshoz és ez az animés nincsen szám effekthez. Ő is stiftes, és jól néz ki. Ide az előző alá, hogy látszol a különbség. Szóval elég jó fedése van, elég jól néz ki. Kíváncsi leszek rá élesben is. És közben kiderült az is, hogy a 3:1 rúzs ő nem mattul be és nem szárad meg, ő ilyen kis ajakfényes jellegű marad. Egy másik széria a Flight of Fancy, vagy mondhatjuk úgy is, hogy az Alice széria, ugyanis ebben minden darabjának ilyen nagyon-nagyon szép Alice Csodaországban dizájnja van. Gyönyörűek a dobozai már önmagában. Ő egy kétvégű göndölítő szempillaspirál, és az nincsen rajta a dobozon külön, hogy vízálló lenne, viszont gyanítom, hogy az eddigi szemsminkekhez hasonlóan ez is valószínűleg nagyon strapabíró. Azt mondja, hogy Fancy Bling. Ilyen szép csokibarna kivitelben van, de egyébként fekete színű maga a spirál. Az egyik fele, az egy fehér bázis, mindenféle ápoló összetevőkkel. A másik oldala az pedig maga a gyönyörű fekete spirál, egy ilyen nagyon pici, nagyon sűrű fogaskefével, úgyhogy ezzel akinek nagyon kicsi szeme van, az is minden szempilláját eléri vele. Úgyhogy őt most nem mutatom meg, hanem majd élesben kipróbáljuk. Továbbra is ebből a Flight of Fancy szériából egy szuper fekete, vízálló, dörzsálló szemhéjtus. Elvileg ugyanazt tudja, mint amit az előbb bemutatott ceruzák, hogy azt ígéri, hogy 7 másodperc alatt fixálódik, és utána semmi nem szedi le. Csak a sminklemosó, de hogy bírja a vizet, a könnyet, az izzadást és mindent, amit csak kell. És neki is nagyon-nagyon szép doboza van, amit továbbra sem tudok kinyitni. Okés. Ragasztó leszedve. És van benne cuki útmutató is, cuki kínai írásjegyekkel, meg mindenféle írás, úgyhogy nagyon aranyos. És itt van még egy adag ragasztó. Ja, hogy ezt itt hogy van benne egy leírós rész, meg van az, ahol tényleg ki kellett volna bontani. Elrontottam. Siker! Siker! Oké. Szóval ő itt az a bizonyos. Szóval így néz ki. Nagyon-nagyon szép, és remélem, hogy nagyon-nagyon jó is. Hát szuper feketének szuper fekete, azt tuti. Iszonyatosan erős színe van, baromi jól néz ki. És szerintem letelt a 7 másodperc, mondjuk már eléggé bízom benne, az a helyzet. Kíváncsi vagyok, hogy szuper áll majd terepen. Az utolsó darab, ami nálam van, az továbbra is a Flight of Fancy-ből egy tökéletes szemöldök formázó ceruza, ami nagyon-nagyon jól hangzik, mert nekem borzalmasak a szemöldökeim.
A doboza is mutatja, hogy ennek a ceruzája háromszög alakú. Mindjárt megnézzük. Ha ki tudom bontani. Ami nem az erősségem. Ó, jó. Nagyon csöves kis dobozkája van. És itt van a ceruza. Az egyik vége a kefés, és a másik az ez a bizonyos háromszög alakú ceruza, és tényleg háromszög. Elvileg kiváló ahhoz, hogy szálacskákat rajzoljunk vele. Mindjárt megnézzük, hogy működik. Kis jó erős színe van. Ez ilyen vastagabbik oldala, és gyönyörűen működik. Nagyon jó. Elvileg ő is vízálló. Mondjuk nem csodálkoznék rajta, ha az lenne. Szóval ő volt a háromszög formájú tökéletes szemöldök formázó ceruza. Ez volt az én kis szolom bemutatom, és engem az eddigiek alapján abszolút meggyőzött, és nagyon remélem, hogy nektek is tetszett, mert a következőkben teljes sminkkel élesben is kipróbáljuk majd őket. Köszönöm, hogy itt voltatok!